Hiszen az iskolában sok mindent tanulunk, okosabbá, bölcsebbé válunk. Ilyenkor, amikor zarándok útra indulunk, akkor a lelki növekedésért is küzdünk azért, hogy Isten azt a jót, amit mindannyiunk életében elindított, családban, iskolában, egyházban, az teljessé tudja tenni. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Első állomás, szülők fele, tanárok fele, ami nem jogos, ami talán mérgezi a környezetemet. Tudok-e nekik örülni, tudok-e hálás lenni azokért a jó tulajdonságokért, azért a nevelésért, amit adtak. Még hogyha látom a hiányosságokat is abban, tudok-e pozitív szemlélettel lenni feléjük. Kilencedik állomás, Jézus harmadszor esik el a kereszt alatt. Imádunk téged, Krisztus, és áldunk téged. Már megint. Hányszor tapasztaljuk meg ezt? Újra beleszaladunk abba a dologba, amiben nem kéne. Utána padlóra vág minket. Milyen nehéz ez. Reménytelen helyzet. Hány és hány ilyen megfogalmazással élünk a mindennapokba, vagy egyszerűen csak azt gondoljuk. De van tovább. Állj fel, Jézus is felállt.